Ahoj! Ez itt a Dublin Moment Márta, ahol a külföldi továbbtanulás témájában szoktam videókat csinálni. A mai videóban pedig a Brexitet szeretném körbejárni, és megvizsgálni, hogy mi mindenben okoz ez változást azoknak a diákoknak, akik már most kint tanulnak az Egyesült Királyságban, valamint azoknak, akik szeretnének a jövőben. Úgyhogy szépen egy helyen szeretném, hogy összeszedetten meglegyen, hogy konkrétan mit jelent ez, és hogyan érint minket, diákokat. Először Lévai Balást, az Engém Akadémia társalapítóját interjúoltam meg, akik előálltak egy tanulmánnyal, januárban jelent meg, melyben összefoglalták és megnézik, hogy milyen hatással van ez a jelenlegi év a külföldi továbbtanulókra. Úgyhogy ennek kapcsán kérdeztem őt. Egyébként két dologról, de a maiban csak a Brexit-tel kapcsolatos kérdéseimet válaszoljam meg, és azt láthatjátok. Úgyhogy nézzük is, hogy ő mit mond. Szia Balázs, köszönöm szépen, hogy válaszolsz a kérdéseimre. Főként ugye a Brexit-tel kapcsolatban szeretnélek kérdezni, de aztán átérhetünk a Covid-ra is, ahogyan azt is belefoglaltátok a tanulmányotokba. Úgyhogy első soron azt szeretném megkérdezni, hogy összetudod-e, hát így pár szóban, vagy a főbb dolgokat kiemelve foglalni, hogy miről is írtatok ebben az Engém Akadémiás tanulmányban. Szia, köszönöm én is a meghívást, és köszöntöm a nézőket. Persze, szívesen összefoglalom egy pár sorban. Ahogy minden évben most is megpróbáltuk megnézni azt, hogy hogyan alakul a külföldön tanuló magyar diákoknak a száma, és hát röviden összefoglalva azt látjuk, hogy nagyjából egy 4%-kal nőtt az előző évhez képest a diákoknak a száma. Itt most a 19-20-as, tehát az előző tanévre vannak pontos adatok. Ott 4%-kal többen tanulnak, valamivel több mint 15 000-en teljes képzésekben külföldön. És hát nyilván néztük az egyes országoknak a trendjeit is, továbbra is Ausztria és Németország vezet, Egyesült Királyság a harmadik helyen, ugye egy elég komoly emelkedésen ment keresztül az Egyesült Királyságban tanuló diákok száma az elmúlt években, és hát látszik még például az is, hogy Hollandia nagyon jön föl, főleg ugye azóta, amióta a Brexitről lehet tudni. Úgyhogy olyan óriási meglepetések ilyen téren amúgy nem születtek, de nyilván a kutatásban kitértünk most két ilyen aktuális tényezőre, amik nagyban befolyásolják a nemzetközi felsőoktatást. Ugye ezek közül az egyik a Brexit, ahol ugye nyilván majd fogunk erről még kicsit részletesebben beszélni, úgyhogy talán nem is lövöm le a poén, de azért látszik, hogy a Brexit következtében megcsappanóban van, és ugye még jobban meg fog csappanni a jövőben az oda jelentkező magyar és EU-s diákoknak a száma, illetve röviden néztük a Covid-nak a hatásait is, és hát ott meg nagyon röviden annyi látszik, hogy azon diákok és szüleik, akik ugye már, tehát hogy 2021. szeptemberében vagy később kezdenék meg a tanulmányaikat, ők már abban bíznak, hogy addigra ez nem lesz probléma. Akik már korábban megkezdték, hát ők meg érezték, hogy nekik azért az volt. El tudod mondani, hogy miben fog változni a felsőoktatás azok számára, akik most terveznek Egyesült Királyságba menni? Abszolút, 3 fő tényezőt emelnék ki. Ezeknek sajnos szinte mindegyike anyagi jellegű, úgyhogy az egyetemek nem lettek rosszabbak a Brexit következtében. Még rövid távon, aztán hosszú távon majd meglátjuk, hogy milyen hatása van a EU-s diákoknak a kiesése, vagy részleges kiesése a felsőoktatás színvonalára. Na de akkor visszatérve a 3 dologra, az első ezek közül a tandíj, ami ugye eddig, mivel EU-s diákoknak számított, mi továbbra is ugye EU-s diákoknak számítunk, csak a UK lépett ki, eddig a hazai tandíjat tudták a magyar diákok is fizetni kint, ami a 9250 fontos éves díjat jelenti. Ez most annyiban változott, hogy innentől kezdve a nemzetközi diákoknak szóló díjakat kell fizessék. Ezek a díjak eddig is elérhetőek voltak az egyetemek honlapján, tehát a EU-n kívüli diákok eddig is ezeket az összegeket fizették, úgyhogy ezt meg lehet nézni. Egyébként egyeteme és szaka is válogatja, hogy ez mennyi. Tehát nagyon eltérőek ezek az összegek. Ugye a 9250 fonthoz képest azért jóval magasabban, nem feltétlenül jóval, de magasabban, 10 és akár 38 000 fontig is elmehet ez éves összegben. Ez nyilván azért az a ritkább eset, főleg orvosi képzések esetén, ahol nagy anyagköltsége is van a képzésnek. Az átlag nagyjából 10 és 20 000 font között van. Tehát ez volt az első nagy tényező. A
A második, ami igazából a legkomolyabb változást jelenti, az az, hogy az a kedvező diákhitel konstrukció, amit eddig a magyar diákok is fölvehettek, ami ugye teljes mértékben fedezte a tandíjnak a költségeit, és azt csak ugye később kedvező feltételekkel kellett visszafizetni, ez megszűnik. Tehát ez nem lesz elérhető ezentúl, úgyhogy amit be kell fizetni az egyetemnek tandíj gyanánt, azt tényleg be kell fizetni, tehát azt a pénzt valahonnan elő kell teremteni. Úgy látjuk, hogy ez a legnagyobb visszahúzó erő, még hogyha akár duplájára is emelkedne csak a tandíj 10 000-ről 20 000 fontra, de lenne diákhitel, ugyanígy lehet, hogy akkor is azért könnyebben bevállalnák a diákok. A harmadik pedig az, hogy ezen túl 6 hónapot meghaladó program esetén diákvízumra lesz szükség majd, ami igazából úgy látjuk egyelőre, hogy ez egy adminisztratív folyamat, tehát nem kell attól félni, hogyha valakit fölvesznek egy egyetemre, akkor nem kapja meg a diákvízumot, meg fogja kapni, de macera, tehát foglalkozni kell vele, és egy pluszban még egy ajándékbónusz nagyjából 300 000 forintnyi költséggel is jár, így mindennek a tetejébe. Nem ez lesz a legnagyobb probléma, hanem úgy látjuk, hogy a diákhitel. Uh-huh. És akkor a pénzügyi megoldást, amit az egyetemek próbálnak biztosítani, arról mit láttok most, hogy van-e esetleg konkrét lista, hogy mely egyetemek tudtak már is előállni valami megoldással, vagy hogy tudnak biztosítani valamilyen ösztöndíjat? Ha igen, akkor ez körülbelül hány diáknak, közöttük lehetnek-e a magyarok? Ha pedig nem, akkor mikor várhatjuk, hogy erre valami megoldás szülessen? Konkrét teljes listát nem találtunk még. Jó lenne, hogyha valaki ezt összeállítaná, lehet, hogy valaki már megcsinálta, csak még nem találtuk meg. Mi konkrét egyetemeket találtunk már. Most említek akkor 3, hogy legyen valami kézzelfogható a nézőknek. Az Exeter, a Stirling és a Royal Holloway egyetemeken találtunk már többek között olyan dedikált, garantált ösztöndíjakat EU-s diákoknak, amik alapképzés esetén a teljes képzés során minden évben egy fix összeget jelentenek, amivel az ő tandíjuk csökken. Ez, most nem emlékszem, hogy pontosan melyik egyetemen mennyi volt, de hogy a 2-n 5000 font volt évente, a harmadikon meg 8000 font, tehát hogy ez a nagyságrend. Ami nyilván attól függ majd, hogy mennyi segítséget jelent, hogy amúgy mennyi az adott szakon a tandíj. Tehát, hogyha mondjuk egy 15 000 fontos tandíj, nemzetközi tandíjról beszélünk, egy 5000 fontos ilyen ösztöndíjjal, akkor ott vagyunk, ahonnan indultunk. Tehát nagyságrendileg ugye 9250, tehát mondjuk 10 000 font egy év az egyetemen. Tehát innen is látszik, hogy a tandíjak azok lehet, hogy nem lesznek annyival magasabbak, mint eddig, mert az átlag amúgy is 10 és 20 000 között van. Úgyhogy látszik, hogy vannak már ilyen megoldások, valószínűleg lesz még több is. Arra a kérdésedre vonatkozólag pedig, hogy ez hány diákot érint, és a magyarokat is érinti-e. Egyelőre úgy látjuk, hogy nincsen megszabva a diákoknak a száma, tehát ez egy garantált ösztöndíj, tehát ha valaki EU-s diák, és arra az egyetemre megy, akkor ezt garantáltan meg fogja kapni minden évben kedvezményként. Nyilván vannak feltételek, csak hogy egy pár példát mondjak, mindenképpen firm choice-nak kell az egyetemet választani egy bizonyos dátumig, tehát az például nem működik, hogy valahova nem vesznek fel, és akkor B opcióként megyek ide, és aztán megkapom a hitelt. Tehát, hogy ezt érthető okokból az elkötelezett diákoknak szeretnék nyújtani, és akkor vannak még ilyenek, hogy más támogatásban nem részesülhet az ember, részt kell venni különböző ilyen marketinges dolgokban, tehát ilyen diáknagykövet-szerűségnek kell lenni, tehát ilyesmi kitételek vannak. De amúgy úgy tűnik egyenlőre, hogy ez egy garantált dolog. Az azért kérdés lesz, erre kíváncsi leszek, hogy ez így mennyire fogja megállni biztosan a helyét olyan szempontból, hogy jogilag ez mennyire megkülönböztetés esetleg mondjuk egy amerikai diákkal szemben, miért kap az EU-s diák 5000 font garantált kedvezményt. Vannak már olyan hangok, akik ezt így megkérdőjelezik, meglátjuk, hogy mi lesz. Uh-huh. Hát mondjuk azért minden esetre ezt jó hallani, hogy ilyen rövid időn belül is van már olyan egyetem, aki előállt valamilyen megoldással. Viszont akkor a jövőre tekintve tudunk-e valami olyan dátumot, vagy határidőt, amikor még várunk valamilyen döntésre, vagy amikor esetleg van bizonyos dolgok, amik még nem tisztázódtak, akkor azok
véglegesednek, vagy ez mostantól kezdve csak majd szépen kiforja magát, és minden egyetem alkalmazkodik, ahogy tud? Az utóbbi inkább, tehát az eddigi döntések, amik megszülettek, ugye egyrészt ezek ilyen kormányzati szinten születtek meg, és akkor ehhez kezdenek el az egyetemek maguk valahogyan alkalmazkodni. Úgyhogy nem tudunk most jelenleg ilyen egy döntési pontról, meg időpontról, hogy ez mikor fog elkövetkezni. Szépen, ahogy te is mondtad, kiforja magát, elkezdenek alkalmazkodni az egyetemek, és aztán majd lesz valami. Úgyhogy csak bízni tudunk benne, hogy jó irányba változnak a dolgok, igen. És a mesterképzésre jelentkező diákokra ugyanezek a feltételek vonatkoznak? Tulajdonképpen igen, tehát hogy olyan szempontból nincs változás, hogy ott is a nemzetközi diákokra vonatkozó tandíjat kell most már fizetni, tehát ebben megegyezik a helyzet, amiben kicsit különbözik, hogy a mesterképzéseknél eddig sem volt egy fix tandíj, tehát ott már eddig is egyetemenként, meg szakonként is eltérhettek a tandíjak, sőt, legtöbb esetben el is tértek, úgyhogy ilyen szempontból picit más a helyzet, illetve diákhiteleket tekintve is más a helyzet kicsit, mert a mesterképzéseknél nem volt ilyen egységes, ilyen kedvező feltételekkel lévő diákhitel, mint az alapképzésekre vonatkozólag, úgyhogy ilyen szempontból ott egy picit kisebb talán ez a negatív változás egyelőre, úgy tűnik. Balázs nagyon szépen összeszedte, hogy hogyan is néz ki ez a kép jelenleg, viszont még pár kérdésemre nem kaptam választ, amivel a nagykövetség felé fordultam, úgyhogy most azt láthatjátok, ahogy pedig a nagykövet helyettest interjúvolom meg, aki választ ad mindazokra a kérdésekre a vízummal és a megváltozó törvényekkel kapcsolatban, ami nagyon sokak számára elég összezavaró. Úgyhogy nézzük is ezeket. Thank you again for meeting with me. I truly appreciate the opportunity. So first off, just to make sure that our viewers know who you are, could you please tell about yourself in a couple of words? Sure. I'm Richard Shackleton. I'm the Deputy Head of Mission, the Deputy Ambassador in the British Embassy in Budapest. I've been around for quite a while in the diplomatic service, and I've served in New York at the UN, I've served in Colombia, in Bulgaria, in India, in Mexico, in Finland, and now here I am in Hungary. So I've had quite a lot of running around, as well as being in London as well. So that's a little bit about me. I'm happy to answer your questions. Thank you. Yes, that's quite a list. Well, I'm going to have a couple of questions regarding the situation that the Brexit caused an impact on students studying abroad in the UK, specifically Hungarian students. So first off, just to make things clear, I want to ask you, who has to apply for a visa to go to the UK to study? Okay, well, who needs to apply for a visa depends on dates. So for those who were already studying in the UK before the 31st of December 2020, they can come into the UK under the EU settlement scheme, and they've got until the 30th of June this year, 2021, to apply for that scheme. And you can find about continuing to live in the UK on gov.uk as well. That's our government website, www.gov.uk. For those starting a course in the UK after the 1st of January 2021, first of all, you'll need to check whether you need a UK visa. If you're planning to stay longer than 6 months, you will need a visa. We have chosen to make that as easy as possible. Yes, it's a visa, but it's not going to be a sort of difficult set of hoops to climb through, but you will need to do that. If you're coming to the UK for less than 6 months, then you don't need a visa. You can come as a visitor and you can just travel as you would do normally. Perfect. And could you tell me, how does the application process look like?
what are the necessary steps one has to take in order to gain this visa? So again, that really will depend on individual circumstances. But to set it out, to start with, it's online. So everything is done online. For those people who've never been, sometimes we need some biometric data, and sometimes that's things like fingerprints and sort of details to go into the system, and they're collected by pop-up offices that open in Budapest every so often. But if you've already been and we've already got your biometric data, then actually everything's online already. So most of it will be online. And supposedly a smooth process then. We'd like to think so. You've mentioned this EU settlement scheme, so I would be interested to know who is eligible to apply for pre-settled and settled status, and what does it mean exactly to hold such a status? So settled status is there for those people who were either living, studying or working in the UK before the end of the transition period. So we actually left the EU on at the beginning of February last year. But for the rest of last year, we were in what was called the transition period. During that time, the rights were maintained all the way through. So if you were living in the UK and you'd already registered as having been there, living there, studying there, working there, you can apply for settled status. And basically settled status is recognisable in sort of residency terms. It basically means you get residence rights and can continue living in the UK, and you get the same rights as those people who moved to the UK when we were part of the EU would have. It's people who come after the 1st of January this year who are in a different situation. They're EU students coming to a third country, so it would be like an EU student going to Canada or America or somewhere like that. That's the difference. So EU settled status basically gives you residency. If you come after that, then you can aim for residency, but you need to fulfill the criteria to get residential status in the UK following that. I see. Yeah, so then it is pretty beneficial to those that already started their studies, but not so much for the incoming students, yeah. But for new students, there's a clear pathway for those people who want to apply for residency. If somebody just wants to come to study and even to work for a certain amount of time, that will be written into the visa. There's no problem with that at all. And as I said, it's a relatively easy process. It's not like a grilling and horrible process. It's just bureaucracy, paperwork and so on. For those people who do want to come and live in the UK, then once you've fulfilled a certain amount of time living in the UK with a visa, then you can start that residency process and you can still apply for residential status. And thereafter, should that be an aim, you can also get nationality and so on and so forth. But there are criteria and there are stepping stones to get there. Then to just finish off and touch on something else and not exactly related to visas, could you tell me a bit about what's changed in terms of health insurance and health insurance policies? Because I think as a student, I would want to know what do I have to do to insure myself for 3-4 years of study in the UK if I happen to go there. Again, everybody's circumstances make a different answer. So it's best to check through your situation and go through the steps on gov.uk. So again, those living in the UK before the 31st of December, settled status and so on, they need to get that settled status, apply by the end of June this year. Otherwise, they might lose that right to healthcare under the NHS.
if you are applying for a visa or an immigration application for more than 6 months, then you may have to pay a health surcharge. However, there are still ways of going through the emergency requirements around EHICS and so on. And I think for emergency healthcare, I think that's fairly standard to get. And I shouldn't, you don't need to worry about being charged in the ambulance or anything like that. But in general, general healthcare and GPs and so on, there may be a requirement to pay that health surcharge, and it's worth checking which set of criteria you fit into and whether you need to pay that or not. Yes, that makes sense. What I've been suggesting everyone really was to apply for this EHIC card that extended their rights as within, the EU. But now obviously that's going to change or already has. But excellent. I think these were my questions, and it's been really useful. So I hope we could help other students and answer their questions and queries. So thank you so much for that. Ennyi lett volna a nagykövet helyettes úrtól is, neki is köszönöm, szerintem szuper válaszokat adott, és most már én biztosan tisztábban látom a dolgokat. Ahogy mondta, mindenkinek a körülményei is sajátok, úgyhogy érdemes a kormány honlapján tájékozódni, de reméljük, hogy ezzel eligazítottunk benneteket is, és én pedig jövök a legközelebbi videóban. Legyen szép napotok! Sziasztok!